vállalkozások fontos szerepet játszanak egy város életében. Munkát biztosítanak a lakosságnak, adóbefizetéseikkel hozzájárulnak a város fejlődéséhez, és a település motorjaként működtetik a mindennapokat. Békés Csabán is már hagyomány az új esztendő kezdetén, hogy egy állófogadás keretében cseréljenek eszmét a város és a cégek vezetői. Szoros a kapcsolat a városvezetés és a csabai vállalkozások között, és ez az újévi fogadás egy olyan gesztus, amellyel szeretnénk a vállalkozások számára kifejezni, hogy milyen nagyra értékeljük a működésüket, a fejlesztéseiket Békés Csabán. Tudjuk jól, hogy a itt működő vállalkozások a helyi gazdasági élet motorjai. Őnélkülük elképzelhetetlen a város fejlődése, és nagyon nehezen tudnánk nélkülük, az ő kreatív gondolkodásuk, döntéseik nélkül pozitív jövőképet felmutatni a fiatal csabai generációnak. A város helyi adóbevétele 4 milliárd forint, melynek a nagy része a helyi vállalkozásoknak köszönhető. Ez az összeg biztosítja a település üzemeltetési, kulturális, sport és szociális kiadásait. A vállalatok vezetői szinte kivétel nélkül pozitívan könyvelték el a 2017-es esztendőt, sőt a 2018-as évre is pozitív előrejelzéseik vannak. 2017-es év egy nagyon sikeres év volt a Csaba Metál Zrt. Életében. A 2016-os évhez képest nagyjából egy olyan 15%-kal tudtunk bővülni. A létszámunkat körülbelül 200 fővel sikerült növelni, egy elég nagy beruházáson vagyunk túl. Egy 5,7 milliárd forintos beruházást zártunk le idén, mármint tavaly, bocsánat. És ezzel megteremtettük a 2018-as, illetve én úgy gondolom, hogy a 19-es éveknek az alapját is. Meglátjuk, most ilyen pillanatban eléggé dinamikus pályán halad az autóipar. Ugye mi ebből élünk, nagyjából 90%-a a termékeinknek autóiparban realizálódik. Úgy gondolom, hogy 2018-ban minimum egy 100-155 fővel továbbra kell bővíteni a létszámunkat, illetve ezt a 10-15%-os növekvényt biztos, hogy tartani tudjuk a jövő évben. Az ipar mellett a kereskedelemben is növekedés volt tapasztalható a tavalyi évben, és ebben az ágazatban is biztatóak a mutatók 2018-ra. Kifejezetten jó évet zártunk 2017-ben. Mind a lakossági, mind a közületi vállalkozói forgalmunk körülbelül 8-10%-kal növekedett a 2016-os évhez képest. A lakosság főleg a festékszakmában jelentkezett, és lehetett érezni azt a plusz kiáramló pénzt, ami a beruházásokat hozta maga után, és így igen, keresett termék lett a festék is. Összességében elmondható, hogy dinamikus fejlődésen ment keresztül Békés Csaba városa az elmúlt évben, és az idei folyamatokat figyelembe véve hasonló, pozitív irányvonal várható a 2018-as esztendő mutatóiban is.